Sziasztok! Ez a novemberi első aranyóra szombat. Mára egy bringa lámpa lesz, egy igazi fényágyú. 10.000 lumenes, legnagyobb fényerő, és ára van neki. Aranyóra ára is. Az aranyóra ára 104.000 forinttal jobb, az csak 165.990, az se kevés, de 40% kedvezménnyel bír. Sőt, ha úgy vesszük, még ajándékba adok hozzá egy fejszettet is, így a fejre is föl lehet rakni. Tehát futni is lehet vele, ha valakinek erre van ingere. Egyébként a tájfutóknak bevilágítja az egész erdőt. Szóval, a lényeg az, itt mindjárt mögöttem mutatom, hogy mi mindent tud ez a fejlámpa, csicsakszettel, brigásszettel, meg mi mindennel együtt. Nézzük, mikor indul a mai aranyóra. Ennek a fejlámpának van egy kisebb tesója, egy vezeték nélküli lámpa, 3000 lumennyével, nézd csak, hopp, azért világít. Ennek van egy nagy akkumulátora, hogy hány amperórás a 7,2 voltos akkumulátora, Silva Free 3000 L-es lámpa. Azelőtt 2 órával lévő órában indul az aranyóra. Jó? Na hajrá!